9 perc elindultunk arra, tehát abba az irányba indultunk el, és most érkeztünk meg ide, ebből az irányból. Úgyhogy sikerült a tervezett túrát megcsinálni, amit már most meg fogunk ünnepelni. Ezeket az izéket... Ezt itt vettük még Baján, itt az első boltba. Itt vettük ezeket a flakonokat, úgyhogy ezek kitartottak mellettünk végig, úgyhogy én már vizet nem iszok. Úgy, hogy én is. Most tesztőzés fog következni. Van miért, mocskosul elfáradtunk. Nem volt egy könnyű. Már szerintem tedd le, aztán bontotod is. Jó. Voltak nehéz pillanatok. Volt, mikor majdnem azt hittük, hogy feladjuk, csak rájöttünk, hogy arra vannak mások, akik feladják, úgyhogy meg lehetett ezt csinálni. Úgyhogy a vizes flakonok már nem kellett. Jó. Ennyire, figyelj. Ez bűn. Persze, hogy menjen. Hát majd nem sérült meg senkit. Jó. Olyan szemes volt. Köszönjük az operatőrnek a lehetőséget, meg hogy eljött értünk, meg hogy hozta a Dezsőt. Hát igazán nincs mit. Köszönjük mindenkinek, aki segített nekünk, mert tényleg elég hosszú a stáblista. Akik itthonról segítettek minket, meg nézegettek minket, meg hozzánk szóltak, meg ugye azoknak is, akik megálltak egyáltalán nekünk. Akik felvettek, köszönjük szépen. Bekapcsolhatod még gyorsan. Oké.